A Szent Korona létrehozásának technológiája. A Szent Korona eredetére létezik egy történészi megállapítás. Ez szerint a korona két fő részből áll, az egyik a görög korona, ami az abroncsot, a pártát és a csüngök együttesét, a másik a latin zománcsképekkel díszített keresztpántot, a latin koronát jelenti. A görög koronán ma látható három világi személy, a feliratok szerint 7. Dukász Mihály, Biborban született Kon nevezetű császár és Geobisztász nevű Turkia uralkodó. E három kép alapján alakult ki az a nézet, hogy Geobisztász első Géza magyar király lehetett, aki egy időben uralkodott Dukász Mihály császárral. Így a korona alsó része Dukász Mihálytól került első Géza királyhoz. Ennek az elméletnek a lényegét műszaki szempontból úgy tudjuk összefoglalni, hogy a korona meghatározó része a görög rész, amire utólag került a latin boltozat. Az itt leírt szempont nélkülözi a létrehozás folyamatát. Az eltérések és különlegességek következmények, melyek előidéző okainak a felderítésére a 21. században tudományos eszközökkel rendelkezünk, melyek segítségével objektív eredményekre számíthatunk. Anélkül, hogy itt részletes minőségbiztosítási kitérőt tennék, a bizonyítást egy egyszerű folyamatdiagrammal szeretném érthetővé tenni. Úgy gondolom, nem mondok semmi újat, ha kimondjuk, hogy egy korona készítése egy tervvel kezdődik. Összesen két koronatípus ismert, a nyitott és a boltozott korona. Függetlenül attól, hogy mely típusú koronát szándékoztak készíteni, a kivitelezés minden valószínűség szerint az abronccsal kezdődik, hiszen a korona méretét az abroncs határozza meg. Függetlenül attól, hogy jött létre, a gondos ötvös forrasztás után nem hagy felismerhető végeket, akkor sem, ha pántból készítette. Mivel egy gyűrűnek nincs kezdete, ezért az osztás előtt ki kell jelölni azt a sávot az abroncson, ahol majd a képfoglalatok helyet kapnak. Többen megvádoltak azzal, hogy az elmélet más, mint a gyakorlat. Ahhoz, hogy állításaim tudományosak legyenek, szükséges, hogy azok ellenőrizhetők és megismételhetők legyenek, továbbá a fogalmak ellentmondás nélküliek, érthetőek és érvényesek kell legyenek. Ezért az elméletet átültettem a gyakorlatban, és először életemben felcsaptam ötvösnek is. Az elméletet kipróbáltam a gyakorlatban is. Nyilvánvalóan látható az osztásból, hogy az abroncs koronának készült. Létezik két mező a foglalatok között, amelyek szélesebbek, mint a többi. Ez a két mező határozza meg már a kezdetekkor az abroncs front és hát irányát. Tehát a foglalatok felhelyezése ennek a két mező helyének a kijelölésével kezdődött. A folyamatával párossával a két mező szélétől egyforma távolságra helyezték el a foglalatokat, meglehetősen nagy pontossággal. Itt álljunk meg egy pillanatra. Az abroncs készítésének az első két fázisa nagy pontossággal készült. A harmadik fázis előtt megváltozott a helyzet. A második és a harmadik fázis között megbomlik az eddigi pontos szimmetria. Ez a harmóniabontás külső hatásra szándékosan jött létre. A következőkbe bebizonyítjuk, hogy a tárgy, amelyik ezt a beavatkozást kikényszerítette, az nem más, mint a keresztpánt volt. Tudni kell, hogy a kereszt alakú boltozat mértanilag pontos elkészítése a gyűrű alakú abroncshoz viszonyítva sokkal nagyobb nehézségbe ütközik. A keresztpántot 4 boltozatos szár és a tetőlemez képezi, melyek egymáshoz forrasztással vannak erősítve. Az eljárás velejárója, hogy a szárak között lévő szögek egyenlő nagyságát, a 90 fokot csak kisebb-nagyobb eltéréssel lehet megoldani. Matematikailag és mérésekkel igazolható, hogy a keresztpánt esetében is vannak eltérések a szögek között, melyek utólag már nem korrigálhatók. Tehát eddig elkészült az abroncs első két fázisa és a keresztpánt, egymástól teljesen függetlenül, akár két különböző műhelyben. Az abroncs a 8 zománcképpen még nem korona, ahhoz, hogy az legyen, még további díszítésekre lesz szükség. De a keresztpánt sem használható ebben az állapotban. Itt most feltételezzük, hogy ekkor a két részt összemérték. Ezt a feltételezést a bizonyítás követi. Tehát a folyamatdiagramba beszúrtunk egy összemérés kérdést, amit igen vagy nem válasszal
Ketté választottunk. Ha nem mérték össze, akkor az abroncs díszítését a keresztpántól függetlenül kellett volna végezzék. Ha viszont összemérték, akkor valószínűtlen az, hogy két egymástól független alkatrész egy pontosan szimmetrikus abroncs és egy pontatlan keresztpánt illesztés nélkül találjon egymáshoz. És valóban. A korona készítése közben a kiválasztott igazítási irány az oldalsó szárak iránya. Ez a két szár a szűkös helyre talál. Mivel a szélesebb mezőkhöz viszonyítva a keresztpánt pontatlansága nem feltűnő, ezért nyilván az oldalsó pántok határozták meg az első és hátsó szár helyzetét. A legnagyobb eltérés a hátsó szárnál jelentkezett. Ezt próbálták az abroncs kerületének a megrövidítésével kiigazítani. Ezt azért tudjuk olyan biztosan, mert az átvágás pontosan a hátsó szár középvonalának irányába történt. Így egy negyedet az abroncson megrövidítettek. Ezután következett a dukász foglalat és a csüngőt tartó gyűrű felforrasztása. Ez a döntő lépés, mert a forrasztás nem a hátsó abroncsmező közepére, hanem a hátsó keresztpántszár irányába történt. Mindez kizárja azt a lehetőséget, hogy véletlen került a dukász foglalat és a csüngőt tartó gyűrű pontosan a hátsó keresztpántszár irányába. Természetesen mindaz, ami a hátsó keresztpántszárra és a dukász meg a csüngőt tartó gyűrűre vonatkozik, az igaz kell legyen a korona front részére is. És valóban, a frontmező közepéhez viszonyítva az első keresztpántszár is féloldalra fordult. Ennek megfelelően a Krisztus foglalat is. A gyöngysorokat tartó erlikkel együtt elfordult, és ahelyett, hogy az abroncs szimmetria tengelye irányába állna, pontosan a keresztpánt szára irányába mutat. A kőfoglalatok felforrasztása a kihagyott mezőkre természetesen csak azután vált lehetségessé, miután az átvágott abroncsot újra összeforrasztották. Ez a forrasztás eléggé rosszul sikerült, de az igyekezet, hogy az illesztéssel létrejött aszimmetriát elfedjék, felismerhető. A koronakészítés utolsó fázisa a keresztpánt abroncshoz szegecselése volt. Ez csak is hidegen történhetett, mivel a díszítések az összeszerelés előtt felkerültek a koronára, és a hőhatásra megsérültek volna egy esetleges forrasztás alatt. Egyébképpen a középkorban a szegecselés pont annyira elterjedt megoldás volt, mint a kemény forrasztás. Bár műszaki szempontból az egész bizonyítás annyira banális, hogy engem meghökkentett az, hogy bár voltak egyetemi mérnök professzorok is, akik méréseket végeztek a Szent Koronán, és közvetlenül tanulmányozhatták, és bár az aszimmetria anomáliája ismert volt, mégse tették fel a kérdést, hogy ez hogyan lehetséges. A vizsgálat eredményének eszmei jelentősége hatalmas. Ezzel bebizonyosodott ugyanis, hogy a Szent Korona létrejöttének meghatározó eleme nem a görög rész, hanem a latin korona. Ez azt jelenti, hogy a keresztpánt kéznél kellett legyen az alsó rész készítésénél. A valóságban is akárhányszor megismételhetően a homlokfoglalat el van csúszva. Amint az látható, a foglalat középpontja a gyöngysor tartó erlik egy vonalba esnek. Az egész rész pedig pontosan a keresztpántszár előtt áll. A korona egyelőre félkész állapotban található, hiányoznak a zománcképek, a keresztpánt kövei és filigrányai és a kereszt. A szerkezet azonban, amiről itt beszéltem, az készen áll. Az oldalán látszik az ideiglenes rögzítés. Jól felismerhető, hogy a hely ki van használva. Végül bemutatom a hátsó foglalatot is. Itt már természetesen nem látszik a végek összefogása, a kőfoglalatot igyekeztem a mező közepére helyezni, de a bal oldalon látható így is, hogy kisebb a hely, bár a szél 1 mm el van tolva. Mindezt cáfolja az amúgy is több sebből vérző bizánci korona eredetet. Ez pedig sajnálatos módon oda vezetett, hogy ellentétbe kerültem a korai Árpád-kor történészeivel, akik száműztek a társadalomtudományból. Ez az oka annak, hogy az alkalmazott természettudományban keresek menedéket, vitapartnert és megértést.